fognak hozzánk szólni. Hű magyarok! Mi mindig bíztunk benneteket. Mindig szeretünk titeket. Legjobban, legatyaibban szeretünk népelni között. Itt ebbetekre valóunk, öleljetek meg, kedves fiúk. És kellett nékünk hű magyaroknak. Letérdelünk előtt. Vándorságolótól a kor lenyalják szokjani. És a hála és örömkönyvünk, melyek majd mint egy második ünnepomnak keresztül forni a hazánk, és egy kiáltás lesz a mennyek. Egy olyan óriás kiáltás, melytől a csillagok fotódnak. Vitám egy számbinától régen átfogadott. Én kajdanában gyűjtek dicsőapáim. És ha lesz közöttünk olyan vakmerő, kinek ezt jutunk, hogy 300 óta úr hazánkon a hazug talált, és azóta a hazának nem volt egy gondolatja, nem volt egy értelménye, mely éhesebb a károsoknak. Az ilyen vakmerő, az ilyen szentelen, az ilyen hálázatlan, vonálóan deklarálja, és mások. Készülj haza, ez ünnepére. Készülj és örvend, ó boldog haza. Itt elcsapott királyok. Itt Európában valamennyien jeltek mi hozzánk. A jó magyar nép évesen ránk. Dicsőségünknek tartja a hitalmat benneteket. Jeltek mi hozzánk. Fosztott vártét adunk, és az elveszett királyi címen kászoltása véget. Majd tábor életkeltetünk. Ez a forradalom tanúbizonyságát adta annak, hogy a magyar nemzet méltó a fennmaradásra, és nem fog a hercegi ótatnak megfelelően beleolvadni a környező népekbe, és így nyom nélkül eltűnni. Nemzeti öntudatra ébredésünk korszaka, kultúránk szépségét hangsúlyozva, és azt tovább gazdagítva máig hatással van fejlődésünkre. Az országok ma egyre közelebb kerülnek egymáshoz az Európai Unió által. Ebben a hatalmas közösségben fontos, hogy fel tudjuk mutatni értékeinket, és ezekre az értékekre büszkének kell lenni. Legyen a mai este és a holnap ennek is az ünnepet. Az ünnep elmúltával pedig, mikor a kokárdák visszakerülnek a fiókba, törekedjünk arra, hogy ne csak egy év múlva jussanak eszünkbe újra ezek a gondolatok. Elmélkedjünk többet a forradalomról, hogy jobban megértsük, és így talán nem érzünk egy cseppnyi bizonytalanságot sem a ünnep tartalmát követően. Márai Sándor így ír a hétköznap ünnepeiről. Nem kell sokat az ünnephez. Minden napba belecsempészek valamilyen varázslatos elemek, megajándékozhatod magad egy könyv igazságának negyedórás élményével, valamilyen homályos fogalom megismerésének kielégülésével, környezeted vigasztalásával vagy felderítésével. Az élet gazdagabb lesz, ünnepi és emberi, ha megtöltöd a hétköznapok néhány percét a rendkívülivel, a szeretettel, a jó indulatúval és az udvariassal,